De nehéz ez, gyerekek. 2022-ben stroke-ot kaptam. Nem tudtam sem írni, sem olvasni, a fél testem lebénult. Minden megváltozott körülöttem, az egész életem megváltozott, de a legfontosabb dolog az az, hogy túléltem. A stroke-om előtt 30 évig a beszédemből éltem, vállalkozóknak tartottam képzéseket, konzultációkat, könyvet írtam. Gondolhatjátok, hogy ez milyen nagy trauma volt nekem, amikor a saját nevemet sem tudtam kimondani. Több mint 2 év eltelt, és mostanra érett meg az a gondolat, hogy ismét kamera elé üljek, és elmeséljem nektek a tapasztalataimat, a gondolataimat, de nem csak a stroke túlélőknek és a családtagjaiknak ajánlom ezt a videósorozatot, hanem mindenkinek, aki bármilyen oknál fogva olyan élethelyzetbe került, hogy szüksége van az életváltásra. Erről fog szólni ez a videósorozatom. Ha szeretnéd a további videókat is megkapni, akkor lájkolj, kövess be a szokásos dolgok, de szerintem az a legbiztosabb, hogyha feljössz az oldalamra, az életváltók.hu weboldalra, és feliratkozol a levelezési csoportomba, teljesen ingyenes, ahol én rendszeresen fogom küldeni ezeket a videókat neked, hogy első képből kapd meg őket.